Show me something real. Show me something real. Something I can feel. Show me something real. You're desperate to hide the scars on your face, posting pictures all the time in some new cool place. Show me something real. Show me something real. Show me who you are. Show me what you do. What goes on in the dark when no one's watching you. Lose yourself in me. Wouldn't you just love this one time to be free? Yeah! Show me something real. Show me something real. Oh yeah, something I can feel. Show me something real. Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom nektek New York különböző arcait. Ez itt természetesen a Times Square, a hatalmas fényreklámokkal, a rengeteg emberrel, Disney figurákkal körülvéve. Ezt látjuk legtöbbször reklámokban, filmekben, shortokban, de valójában ez csak egy nagyon kis szeletkéje New Yorknak, vagyis hát igazából Manhattannek, mert ebben a videóban csak Manhattanről lesz most szó. Egyébként New York 5 részből áll: Manhattan, Queens, Bronx, Staten Island, Brooklyn, de a város szíve kétségtelenül Manhattan. A mindig nyüzsgő, sosem alvó, sokak szerint koszos, büdös, szmogos Manhattan, ahol mindig dugó van, nem lehet közlekedni. Ebben van igazság, egy nagyváros ezzel jár. Viszont ezzel ellen próbálnak tenni, rengeteg biciklist láttunk most, és rengeteg ilyen City Bike Station-t, ahol lehet bérelni biciklit, és akkor egyik pontból a másikba a biciklivel menni. A biciklisek számára egy külön sáv van lehetővé téve, végig van bicikliút, de ettől függetlenül sokan ki nem szállnának az autójukból, főleg az ilyen veterán autósok, ezt nézzétek. Nem semmi műsort lenyom a turista lányok a legnagyobb örömére. Szó biciklivel nem lehet ekkor átmenőzni, ott a háttérben látjátok, hogy a srác hátrébb is húzódik, hogy a lányok jól lássák az autót. Cuki. Hát New Yorkban ilyet is látni. És ilyen kis hoddogos autókat is rengeteget minden utcasarkon. Ez New York leghíresebb, legelterjedtebb street foodja, tényleg minden sarkon található. A Times Square környékén a legdrágább, itt a legdrágábbat $7 vettük, volt $6, van $5, és ahogy távolodunk a Times Square-től, a H&M mellette 2 utcával lejjebb, már csak $3 volt. A víz drágább, a palackozott víz, az $4, és éttermekben fizettünk $12 is egy üveg vízért, de tény az is, hogy a csapvizet ingyen adják. Ami nekem rendkívül szimpatikus ebben a street food témában New Yorkban, hogy mindenhol biztosítva van, hogy ezt el is tud fogyasztani, kényelmesen le tud ülni valahova. Még a Times Square-en is vannak kint asztalok, székek, ahová le lehet ülni, hogyha elfáradtál, hogyha vettél valamit enni, és szeretnéd kényelmesen elfogyasztani, vagy ha éppen kedved támad sakkozni egyet valakivel a friss levegőn a város szívében. A másik igen elterjedt street food Manhattanben a waffle, nagyon finom waffeleket lehet kapni. Ezeket főleg parkok mellett láttuk, ahol hallani fogjátok, hogy keveredik a természet zaja a városi dzsungel zajával.
De lehet ám kapni egészséges ételeket is, nem csak hotdogot és társait, valamint édességeket, hanem vannak jó kis smoothie bárok is, és itt össze lehet dobni magunknak egy egészséges smoothie-t, vagy bolt, vagy kiválasztani már egy előre gyártottat, és ugyanúgy kiülni a parkba. Itt azt mutatja a lányom, hogy papírba csomagolt műanyag szívószál van, nem pedig fordítva, mint Európában. Egyéb helyeken pedig bambusz szívószál. Úgy látszik, az amerikaiak hasonlóan vannak a papírszívószállal, mint mi, én nem bírom a számba tenni. Nagyon sok salátabár van, ahol összeállíthatjuk magunknak a salátánkat, egy kis elvívős edénybe elvisszük, és kiülünk egy parkba vagy térre, ahol biztosítva van az emberek számára a nyugodt étkezés, asztalokkal, székekkel, napsütésben, madárcsicsergésben. Ez is New York. Show me something real. És igen, ez is hozzátartozik a New York-i valósághoz, hogy itt látjátok a forgalmas út mellett, felhőkarcolók között, a parkban játszanak az emberek. Aki régóta velem van és követi a videóimat, tudja, hogy mennyire imádom azt, amikor Madeirán is az emberek kiülnek és játszanak együtt, és nagyon jó volt azt látnom, hogy ez nem csupán portugál szokás, hanem itt New Yorkban is ezt meg lehet tenni. Egy parkban ki van építve egy szuper petankpálya, a pálya mellett ki van táblázva a játékszabály, be lehet osztani az idődet, hogy ki mikor játszik, teljesen ingyen van, és az emberek összejönnek és játszanak. Erre szerintem nagyon nagy szükség van a mai világban, jó érzés azt látni, hogy egyre több helyen ez működik, igény van rá, szórakoznak, jól érzik magukat, nevetnek az emberek, egyszerűen ez nekem nagyon nagy melegséggel tölti el a szívemet. Show me who you are, show me what you do, what goes on in the dark, when no one's watching you, lose yourself in me, wouldn't you just love this one time to be free, yeah! És igen, jól látjátok, itt még működik a kártya mozi, és rendeznek mindenféle rendezvényeket, ezen a kis QR kódon, hogyha letölti a telefon, meg lehet nézni a programokat, mikor van mozi, mikor vannak piknikezős összejövetelek, mert ilyesmire egy ekkora hatalmas világmetropoliszban is szükség van. És amire még nagyon nagy szükség van, hogyha New Yorkba jöttök, az egy jó szálloda. És most mutatok nektek egy nagyon jót. Mi elég régóta járunk már New Yorkba, több szállodát is kipróbáltunk, az alapvető tapasztalatunk az, hogy nagyon picik a szobák, 300-400 eurós éjszakai büdzsével számolva, ezek a szobák akkorák, ilyen 20 négyzetméterek körülbelül, hogy a bőröndöt nem lehet kinyitni. Családi szobáról csak álmodozhatunk, 2-3 ezer dollárba kerül egy éjszaka, hogyha egy tágas, 2 szobás családi szobát szeretnénk kivenni New Yorkban, ráadásul itt a Times Square-en. Szóval akinek van erre pénze, annak ez nyilván nem probléma, nekünk nincs. Úgyhogy mi 400 dollárért most megtaláltuk magunknak ezt az Edison szállodát, aminek vannak családi szobái, és az egyik oldala a Broadway-re nyílik, a másik oldala a Times Square-re, úgyhogy nekünk ez tökéletes volt, mivel a Broadway-en megnéztük az Otellót, a Harry Pottert, az Aladdint, ezt az előző videóban be is mutattam nektek. Jake Gyllenhaal rajongók semmiképpen ne hagyják ki. A szoba így néz ki, 2 szobás, külön van a gyerekeknek a szobája, kényelmes, nagy ágyakkal, teljes mértékben elégedettek voltak. Végre nem kellett sem egy ágyban aludniuk, sem kihúzható kanapén, amiket általában kapni szoktunk ennyi pénzért. Show me something real, show me something real, something I can feel, show me something real. A szállodában több étterem is működik. Itt van például ez az éneklős étterem, ahol a pincérek énekelnek, miközben felszolgálnak nektek. Ide foglalni kell külön időpontot, és már lehet is élvezni a pincéretek énekét.
másik pedig a Bond 45 bár. Ide szólnak a tiketjeitek, amiket kaptok, ugyanis a szálloda árában benne van a reggeli, és ehhez kaptok jegyeket, amivel fölvehetitek a reggelit, hogyha itt lementek az alagsorba. Az benne van az árban, az teljesen ingyenes. Ha viszont úgy döntötök, hogy beültök ide az étterembe, és reggeliztek a menüről, akkor a végösszegből le fogják vonni a tiketnek az árát, és a különbözetet ki kell fizetnetek. Viszont ilyen szuper reggelit kaphattok csökkentett áron. Ha viszont lementek alulra, akkor a jegyetekkel megvehetitek a reggelit, ami benne van az árban, azért nem kell fizetni. Viszont ez úgy néz ki, hogy egy zacskóba bepakolják nektek, amit választotok, és itt a bárban bárhol le lehet ülni, és el lehet fogyasztani, vagy föl lehet vinni a szobába, vagy el lehet vele indulni, kirándulni. 3 fogásos reggeli van, választhattok, hogy egy gyümölcs vagy egy croissant, szendvics vagy joghurt, és az italok közül valamit, kávét, narancsot, teát, és akkor utána ide le lehet ülni, és akkor meg lehet enni. Ez a grab and go típusú reggeli. Ha Times Square-en van a szállásotok, akkor egy biztos, hogy nem fogtok unatkozni, folyamatosan rendezvények vannak. Amikor mi itt voltunk, akkor éppen a maratont futották, a másik nap St. Patrick Day volt, majd azt is mindjárt mutatom. Nagyon vicces volt egyébként látni az amerikaiakat futni, egészséges életmódot folytatni, ugyanakkor mindenki kezében ott volt a telefon, folyamatosan selfiket készítettek, de ez valószínűleg csak annak volt köszönhető, hogy beértek a Times Square-re, és itt mindenki szeretett volna magáról egy fotót vagy videót emlékbe. A nagy Szent Patrik napi felvonulásról lemaradtunk sajnos, mert túl későn keltünk föl, így nem láthattuk a zenészeket felvonulni, meg a táncos lányokat táncolni, de a mi szállodánkba szálltak meg, úgyhogy így legalább láthattuk őket utólag. Azért van mindenki zöldben, mert Szent Patrik napján mindenkinek viselnie kell valamilyen zöldet, különben szerencsétlenség fogja érni, ha más nem, a társai megcsíphetik egy kicsit. Utólag bánom nagyon, hogy elaludtunk és nem láthattuk őket föllépni. Viszont később lejöttünk, és volt egy koncert a Times Square-en, és láthattuk a New Yorkiakat bulizni, és megmondom őszintén, bár csöpörgött az eső, de nagyon megérte. Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Okay, Times Square, let's go, let's go. If I
Most pedig megmutatom nektek, hogy milyen elképesztő méretekkel rendelkeznek ezek az amerikai autók. Tavaly, amikor a roadtripen voltunk Kaliforniában, akkor egy Chevrolet Tahoe-val jártuk az utakat, az is hatalmas volt. Azt abban a videókban meg is mutattam nektek. Ez viszont most itt egy Toyota. Tehát olyan autógyártók gyártanak az amerikai piacra olyan autókat, amiről mi még itt Európában nem is hallottunk. És milyen autó ez? Toyota Sienna. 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 Toyota Sienna. Én sose hallottam, Európában nem forgalmazzák. Itt nem mennek annyira ezek az egyterűek, úgy látszik, mint Amerikában. A kis Uberünkben nem csak, hogy kényelmesen elfértünk, de még szórakoztatva is voltunk, lehetett kvízelni. Pont azt kérdezi, hogy mi történik velünk, hogyha Szent Patrik napján nem viselünk zöldet. Something I can't feel. Show me something real. You're desperate to hide the scars on your face, posting pictures all the time. In some new cool place, show me something real. Show me something real. Show me who you are. Show me what you do. What goes on in the dark when no one's watching you. Lose yourself in me. Wouldn't you just love this one time to be free? You guys are going to New York City!